Automatikusan kinyomtam, azt neked kéne kinyomni. Tudjátok, mit ott eszembe, srácok? Szeretnék csinálni egy ilyen motiváló videót, ami, hogy... Na, lehoztam. Tudjátok, mit ott eszembe, srácok? Csinálni kéne egy ilyen motiváló videót az embereknek, hogy ne jussanak ugyanabba a hibába, amiben én. No, ez már tetszik. Benne van nőtte? Benne van nőtte. Hogy csináljunk már valamit. Igen, itt van az kuplung. Na ez az, megy. Kuplungba, drága. Hát az. Kézifék. Kéziféket húzd ki. Gyertek már, gyorsan! Haladjál, le fogunk. Indítsd! Ez az. Jó. Jó, nem baj, gyerünk! Basszeg, lefullad. Szelv. A piros azt jelenti, hogy megy. Lányok lehet jönni, ilyenek egyes várom Facebookon, Arpa Norbert névem.